A mai nap Nagyvázsonyból indulok Balatonhenye felé, és most még itt vagyok Nagyvázsonyban, majdnem 200 éves háznál. Ez 1841-es, és ez a másik pedig 1832-es vagy 33-as, de inkább 32-es, ahogy nézem. Itt vagyok a Nagyvázsonyi várnál. Múltkor, mikor erre jártam, akkor épp átépítették, hát most pedig igazából időm nincs bemenni. Itt jól látszik, hogy milyen irgalmatlan beton hozzáépítéseket csináltak a várhoz. Nem igazán értek, hogy miért. Na és hát kerítés rácsán átdugva, de itt teljes, úgymond pompájukban tündökölnek ezek az undormány betonkockák. Irány a Pálos kolostorrom felé a Kéken. Megérkeztem a Pálos kolostor romjaihoz. A Kék itt, hát illetve 5 méterrel előrébb hagyja el Nagyvázsonyt. Én azonban még visszamegyek, és a zöldön teszek egy kitérőt, hogy további romokra vadásszak. Ez itt maga a kolostor templomának főhajója, a kolostor legépebben megmaradt része. A zöldön most hagytam el Nagyvázsonyt, messze a távolban a Kaphegy, ugye onnan ereszkedik le a Kék ide Nagyvázsony felé, és előttem pedig Nemesleány falu. Itt vagyok a Szent Jakabi templom romjainál, a Nemesleány falui temető közepén, ezért a romért tértem le a zöldön, és az igazat megvalva ezzel a mellé ültetett fával kimondottan jól néz ki ez a kis romocska. Hát ez a zöld útra való letérés a Szent Jakabi templomrom kedvéért sajnos elég rossz húzásnak bizonyult, ugyanis ez egy totálisan jelzetlen, mindenféle dzsumbujban haladó út. Hát, ha nem lenne az applikációmat, teljesen eltévedtem volna, de így is eltévedtem, mert az applikációm szerint ennek a fasornak a túloldalán kéne mennem, de ott egy olyan járhatatlan, gazos, borzalmas dzsumbuj van, hogy hát ott egy 2-3 méter tudtam megtenni, aztán inkább átjöttem ide, de hát elég reménytelennek tűnik, hogy visszatalálok a Kékre. Na hát még mindig a zöldön szenvedek, de azon a bokron ott sikeresen megtaláltam a zöld jelzést. Hopp, és ott is van. Itt egy patak, amin még át kell kelnem, hogy végre visszajussak a Kékhez, de szerencsére ez a patak még számomra se jelent gondot, át is keltem rajta. És ott már a napfénybe a Kék vár végre. Egy klassz kis erdei forrástavacskánál vagyok, és ott elben erre vannak a Tálódi kolostor romjai is, de azok még nem ütötték ki a szememet. Na, csak egy picit, pár métert bejebb kellett jönni az erdőbe, és már is megvannak a kolostor romjai. Hát illetve egész pontosan ez a fal, még úgy fest, templomfal lehet. Hopp, próbálok valami jobb szögbe. Szerencsétlenkedek, tehát ez a bejárat, és ugye ez meg ott a rózsaablak talán. Majdnem egy órányi érdektelen séta után végre egy kis érdekesség.
egy sebesült szarvasbogár. Én fordítottam vissza a hasára, még akkor kalimpált, de hát most megint mozgódott egy picit, de azt hiszem szegényre ráléptek. Megérkeztem a Csicsói erdészházhoz, ami most erdei iskola, és pecsételőhely is valahol erre van, és enni is itt fogok majd. Meg is van a pecsételőhely az árnyas pihenővel együtt. Elég eseménytelen, de nagyon kellemes az út Balatonhenye fele. Tehát nagyjából végig ilyesmi, volt egy kis szintemelkedés, de most már csak szintbe megyünk, aztán majd leereszkedünk Balatonhenyére. Már nagyon közel járok Balatonhenyéhez, megkezdtem az ereszkedést, és végre először megpillantottam távolban a Balatont. Bár innen nem látszik, alattam terül el Balatonhenye, és most hát egy elég húzós ereszkedővel fogok leérkezni, és hát itt a gyönyörű kilátás. Egy reggeli búcsúpillantás a szállásomból, még indulás előtt tovább Szentbékállára. Megérkeztem Balatonhenyére, de még tegnap délután, csak akkor az ellenfényben nem tudtam videózni a szép templomot. Így most reggel tettem egy kis kitérőt, hogy ezt is fölvehessem. És itt a buszmegálló, az első világháborús emlékmű, és a buszmegálló mellett ott van a pecsételőhely. Ebben az épületben volt a szállásom, és az új kék túra erre egyenesen megy tovább. Régi viszont itt kanyarodott el balra, amit ugye Rachel miatt tereltek el állítólag. De mivel én azt olvastam, hogy tulajdonképpen ugyanúgy járható a régi kék, és szebb is, mint az új, ezért én most megkísérlem ezen folytatni az utamat. Egy szép régi kútépület a régi kék mentén, és erre hagyja el a régi kék Balatonhenyét. Hát kellett itt nekem az előbb mondanom, hogy merre hagyja el a régi kék Balatonhenyét, mert nem arra hagyta el, de szerencsére elég hamar rájöttem, és korrigáltam. Hát úgy fest, sikeresen bekeveredtem a Rachel birtokra, bár ahogy itt elnézem, egy ideje már félbehagyták ennek az útnak az építését, és hát a régi kék elvben arra vezet tovább, de hát most sok csekkolásra lesz majd szükség. Hát azt hiszem a napsütéstől pont nem látszik semennyire se, de megtaláltam itt a régi kék jelzését, szóval pillanatnyilag jó úton vagyok, és ha minden igaz, ennél a kereszteződésnél jobbra kell fordulni. Na aztán az előbb gyorsan sikerült tisztáznom, hogy az a jobbos még nem a mi jobbosunk volt, ez a jobbos a mi jobbosunk. És hogy tényleg igazam van, itt is a régi kék jelzése. Bár a naptól megint nem látszik, de itt van egy lefestett régi kék jelzés, és hát ebben, annál a házikónál kerítésnél picit jobbra kell majd fordulnom. Kiértem a szőlők fölé, és hát itt már gyönyörű a kilátás, bár a fák kissé takarják, de itt talán jobban látszik. Na, ismét egy gyönyörű kilátópontra értem, az előbbinél is szebb, bár innen a
a Balaton nem látszik, de előbb volt egy elképesztő kutyakalandom. Itt még látszik a kerítés. Hát, ha nincs 20 kutya, akkor egy se. Mind őrjöngve itt szaladt 100 métereken át a kerítés mentén. És vicces az volt egy rész, ahol csak kb. Így comb középig ért a kerítést, nyugodtan átugorhatták volna, de azt azért nem csinálták meg. Most visszavonultak, de én viszont eléggé el vagyok tévedve. Nem teljesen biztos, hogy erre vezet a régi kék. Nem igazán tudom beazonosítani pontosan, hogy hol vagyok. Hát továbbra sincs fogalmam, hogy pontosan hol vagyok, de a kilátás gyönyörű. Igazából emiatt jöttem a régi kéken, mert azt olvastam, hogy innen van nagyon szép kilátás, ellentétben az új kéktől. Most már biztosan a régi kéken vagyok, sőt, igazi jelzett turistaút, a kék plusz, meg a piros T, itt megy föl a hegyre, de én továbbra is a régi kéket próbálom követni, ami erre egyenesen megy tovább, és egy másik úton indul föl a hegyre. A régi kék, most már kék háromszög néven, ebben itt megy föl a Fekete-hegyre. Jó meredek kaptató következik, szóval majd, ha kiliegtem magam, jelentkezem. Sikerült felérnem a hegyre, hát igencsak húzós volt. Ez majd egy lankásabb rész, ami látszik. Ennél volt jóval meredekebb is. Itt a háromszög jel, régi kék, viszont itt már becsatlakozunk az új kékbe, szóval innen most már tényleg a kéken megyünk. Megérkeztem az Eötvös Károly kilátóhoz, és hát ide fogunk most fölmenni. Akkor nézzük a kilátást az Eötvös Károly kilátóból. Itt előttünk Köveskál, akkor a távolban Kővágóörs, így, akkor visszazúmolunk egy picit, erre megyünk tovább, itt van Badacsony, mellette a Gulács, a távolban pedig az ott Szigliget lesz. Itt ez a település Mindszentkálla, ez Szentbékálla, következő pecsételőhely, ott a távolban pedig Csobánc, jobb oldalt, ez itt Csobánc, az pedig a Szentgyörgy-hegy már Tapolcán túl, de ugye arra már jártunk, tehát azok már megvannak. Most pedig így teljes panoráma, kizúmolva még egyszer. Gyönyörű, egyszerűen gyönyörű. Már érezhetően lejjebb vagyok, mint az előbb. Előttem Szentbékálla, egy picit távolabb pedig Mindszentkálla. A Badacsony és a Gulács mellette. Tettem egy kicsi, kb. 500 méteres kitérőt a kékről a Töttöskáli templom romhoz. Hát ugye a templom nem volt túl nagy, de a rom az egész komoly. A templomromtól visszaindulva a kék felé ismét egy szép kis kilátópont. Megérkeztem Szentbékállára, a pecsételőhelyhez, ami a táblárendben megvan, mint ahogy a fórumon mindenhol olvastam. Aztán nagyon könnyű volt rájönni, hogy vajon hol is lehet táblárendben. Mindenütt ezt írják.
de végre meglett. Innentől már csak szabad program, mert innentől már megvan a kék. Még sétálok egy picit, de aztán valószínűleg irány Tapolca busszal, mert rémesen föl van megint törve a lábam. Megérkeztem a Velétei Palotaromhoz. Hát ez nem túl nagy darab, de itt egy nagyobb faldarab áll. Nem tudom, mennyire látszik a fénytől. Közelítünk egy picit. Itt már tisztán látszik. Megérkeztem a Kőtengerhez. Már eddig is voltak klassziklák, de azokat csak lefotóztam. És hát sajnos, mivel ide kocsival is föl lehet jönni, baromi sokan vannak. Na itt talán már nincs olyan nagy hangzavar, volt egy nyugdíjas csoport, meg hát egy ilyen 100 méternyire mountainbike-osok gyötrik a sziklákat, meg a biciklijeiket. Na itt még néhány szikla, bár a távolban nagyon csacsognak a nyugdíjasok, de azért ezek szépek. Itt a távolban feltűnik a Kálvária, ezzel azt jelenti, hogy visszaértem Szentbékálára, és akkor hát itt egy szűk másfél óra múlva felpattanok a buszra, az elvisz Tapolcára, az pont nem éri el a budapesti átszállást, így ott röpke 2 óra várakozás után indulhatok csak el Pestre. Hát egyébként a vizem is pont elfogyott, azt még nem is meséltem, hogy eladományoztam 1 liter vizet egy balesetet szenvedett túrázó nőnek. Kiömlött a kulacsa, de nem ez volt a baleset, mert ez csak annak következtében ömlött ki. Valami rovar berepült a fülébe, és ott beszorult, és ráadásul ömlött a füléből a vér. Segítettem neki kimosni a bogarat, és hát még adtam 1 liter vizet is neki, hogy feltölthesse a kulacsát. Na, és hát nekem viszont nagyjából ez a túrám vége.